2, 1. Dávid! Dávid! Ez nem reagál, bazd meg. Dávid! Dávid! Ezt a hangot. Jó van, fordítunk a cigarettál. Száradó, vadó cigaretta még. Nyomok a szélben. Akkor a gangster rapper ott zabálott. Nyomok a szélben. Nyomok a szélben. Dávid! Úristen! Ég a sátor! Dávid! Bazd meg, ez megdöglött. Dávid! Kelj fel, te szuszákos. Jaj, ennyire nehéz volt az edzés tegnap, hogy nem tudsz főkölni. Ez megy a csoportba, azt hiszem. Üzenj valamit, Dávid. Na, ez tartalmas. Ezt a hangot, Semmi. Semmi.